életek, történetek Ferencvárosból 25 percben. Heti portré. A Heti portré mai adásában egy különleges párral ismerkedhetnek meg. Tóth Marian és Hegedűs Ferenc több évig az utcán élt hajléktalanként. Napjainkban viszont az országban a legtöbb hajléktalant foglalkoztató Feszofe Nonprofit Kft. József Attila lakótelepen található telephelyén dolgoznak. Általános iskolába jártam, atlétizáltam, utána áttértem a futballra. Jól is ment sajnos, csak volt egy sérülésem, elszakadt az én szalagom. Borsodi Bányászba futballoztam, 87-ben jutottam egy ifi válogatottig, utána MB3-ig, Sajó Bábonyba igazoltam, és oda is nősültem Sajó Bábonyba. Közben a katonaság, minden, csak ott is, amikor leszereltem 91-ben, akkor jött egy tragédia. 91. december 4-én édesapám meghalt, ő felakasztotta magát. 92. szeptemberben édesanyám halt meg, ő szintén öngyilkos lett, elvált az élettel az elejét. Így mentek tovább a dolgok, akkor 2004-ben jött egy válásom, van két édes gyermekem, két kislányom van, egy 19 éves, egy 14 éves. Közben jött a válás, akkor 2004-ben utcára kerültem a válás után. Sajó-Szentpéteren laktam a bátyáméknál egy évig, ott összeismerkedtem, felkarolt egy illető, azzal jöttem fel 2007-ben Pestre. A Lehel utcán laktam egy egyszobás lakásban, csak Alkesz volt, akivel feljöttem. Kétszer kihoztam a nyírőből, muszáj voltam bevitetni. Utána onnat is elköltöztem, és 2008-tól Pesten regisztrált hajléktalan vagyok. És így, ahogy a hajléktalanságból összeismerkedtem a párommal utcán, ment azért az ital is minden, de azért a hajléktalanságban volt jó is, rossz is, de inkább rossz. És utána, hogy eldöntötte ő, egy vasárnapi napon összevesztünk Újpest központjában. Akkor voltunk négy, amúgy 3 éve vagyunk együtt, pont Valentin napkor volt 3 éve. És akkor egy 4 hónap szünet után ő úgy döntött, hogy ott maradt Újpesten, én a 13-ba. Ő ott csövezett, én a 13-ba csöveztem. És akkor egy nap hallott egy szoszmunkástól, hogy én hogy le vagyok robbanva a 13-ba, ahol csöveztem, hogy hogy nézek ki, és akkor ő bent volt a Nyírő Gyula kórházba, de ő már neki akkor be volt ültetve a Esperá. Nekem még nem volt. És akkor megtalált engem a Spár előtt, ültem ott két barátommal, de már akkor, pont akkor fölöttem a jacuzziba. A Dunában van egy ilyen jacuzzi, egy ilyen, ahol a dagástrandtól jön ki a meleg víz. Akkor fülöttem, borotválkoztam, de amikor ő megtalált, akkor már volt bennem 3 liter bor. De most nem is a bor, és akkor mondta, hogy ettél már, sose felejtem el, ettél már, mondom, még nem. Cigid van, nincs. Borod, nincs. Akkor gyere be a boltba. Bementünk a boltba, vett bort, cigit, kaját, mindent. És akkor azt mondja, jó van, akkor én megyek vissza. És akkor azt mondom, ne, hogy mágyadű, menjél vissza. Visszakísértem a nyírőbe, ez egy hétfői nap volt, azt hiszem, ugye? Igen. És akkor piásan. Kedden megint bementem hozzá, de piásan. Szerdán megint piásan, és utána tények elé állított, hogy csütörtökön bejössz ide Józanon, vagy vége mindennek. És akkor én beszéltem a doktornőmmel, ő kint ült, behívatta, és akkor mondta neki, hogy van egy üres hely, be lehet feküdni. És akkor így befeküdt, 3 napig a gyógyszeres kezeléstől nem nagyon tudott fölkelni, ugye, mert nyugtató hatására, de az volt a jó önála, hogy ő nem annyira alkoholista volt, mint én. Tehát engem zártra kell tenni, mert én rajtam jobban kijöttek a tünetek, mint ő rajta. Mennyi idő volt ez a kezelés, és ott pontosan mi történt? Nekem 4 hónap, ő neki csak 1 hónap, de azóta is tart úgy a kezelés, hogy saját magunkat kezeljük avval, hogy minden évben beültetésen megyünk keresztül. Erről a beültetésről beszélni, hogy ez pontosan... Az Esperál, igen, az Esperál tablettát ültetik be, amit a fenékben nyitnak egy részt, és az izom alá beteszik ezt a kapszulát, és ez 1 évig hatásos. Tehát, hogyha valaki erre ráiszik, akkor a véráramlatba megy bele, ugye? És akkor meg lehet halni, tehát elkezd a vérbe belemenni az alkoholtól, elkezdesz fölfele menni a véren keresztül az agyba, elvörösödik az ember, és aki nem tudja, hogy mivel tudja ezt szétlőni, az a fekete kávé, ugye? De még ha időben észreveszi, vagy pedig éppen az, hogyha a mentő időbe kiérért, akkor megmentik, hanem akkor meghal. Most másodszor van már nekünk beültetés. Most másodszor. Nekem volt november 11-én a beültetésem, neki pedig most megint november 25.
Tehát mi bevállaltuk megint, most nem azért, mert meg lehet állni, csak én nem vagyok biztos magamba. Tehát olyan szinten nem vagyok biztos magamba, hogy én nálam jön egy stressz helyzet vagy valami, és akkor én rögtön hozzányúlok az alkoholhoz. Tehát megiszok egy felest, én nálam nem az, hogy most ebéd után jaj, de jól esik egy pohár sör, megiszom és kész, nekem utána jön a többi. És én ebben agyilag tisztában vagyok, és azt mondtam, hogy inkább, ha be van ültetve, akkor tuti, hogy nem iszok. Térjünk egy picit oda-vissza, hogy hogy lett ön hajléktalan? Én egy nagyon jó módú családban nőttem fel, tehát anyukám még maszekzöldségesek voltak a Fény utcai piacon, én vittem az üzletüket, utána lett nekem Újpesten egy önkormányzati bérlakásom, akkor azt lebontották, abból kaptam egy másik lakást, ott már akkor megvolt nekem a 4 kisgyerek, és mellette meghalt egy idős bácsi, ott lett egy fürdőszobá, hatalmas nagy hodály lakásom, és a volt férjem az bekerült börtönbe. És ugye ott maradtam a 4 picivel, 1,5 millió adósság, nem bírtam a lakást fizetni, és elvették azt a lakást az önkormányzat tőlem, tehát hogy nem fizettem, és így kikerültünk utcára. A gyerekek pedig átmeneti otthonba, mert ugye hát most utcára nem vihettem őket. 2010-ben kerültem az utcára, és onnantól kezdve a bokor. Itt volt egy kis 20 fős csapatom, ilyen hajléktalan csapat, én voltam azoknak a tyúkanyója, tehát én voltam a főnökasszonya, és akkor volt a Szellemháznak hívtuk, ami ilyen lepukkant, lerobbant épület volt, ahol azért télen be tudtunk húzódni, de úgy, hogy ablakok nem voltak rajta ajtók, de mégis azért fedett részen voltunk, nyáron pedig a bokorba, Újpest központba. Volt ott a BKV-nak egy ilyen bokros területe, és akkor ott aludtunk 9-10-en. Milyen körülményeik voltak? Hogy tudták biztosítani például télen azt, hogy ne fagyjanak meg, illetve nyáron akár a tisztálkodást? A ne fagyást az borral csitítottuk, tehát napi szinten a 8-10 liter bor, ez a tablettás bor, és a tisztálkodás az pedig a Twist Olivier alapítványba, oda napi szinten bejárhattunk, viszont ott hétvégén az, hogy a szombat, vasárnap akkor nem lehetett bemenni, hát akkor úgy voltunk. Legfeljebb a templom előtt, amik voltak ott Újpesten csapok, ott megmostuk a kezünket, arcunkat, a hétvégét kihúztuk úgy, és akkor hétfőn megint kezdődött. Veszélyes élet? A hajléktalan lét? Igen. Milyen veszélyeket rejt magában egy olyan ember, aki ezzel még nem találkozott, az életében nem szembesült, nem igazán lát abba bele, hogy pontosan mi történik. Milyen például az igazságszolgáltatás, tehát például vannak-e rendőri intézkedések? A hajléktalanokat a rendőrök lenézik, én azt tudom mondani erről, én őszinte ember vagyok. Ha nem követek el semmit, akkor is megbüntet, tehát rám tudja fogni, mert ki vagyok neki szolgáltatva, ugye, mert rögtön fogda, és akkor ugye a szabálysértések csak gyűlnek, utána ugye a szabálysértést azt ki kell fizetni, de miből? 50-60, 100 ezer, mert 50 ezernél kezdődik egy büntetés. Tehát a rendőrök nagyon sok mindent a hajléktalanokkal szembe megmernek tenni. Tisztelet a kivétel, mert itt elmondhatom azt, most nem azért, mert itt lakom a 9. kerületbe, hanem itt a 9. kerületi rendőrök nagyon korrektek. Én ezt tapasztaltam. Tehát menjen el valaki hajléktalannak a 4. vagy a 13. kerületbe, borzasztó. A veszélyek az például, én sokáig egyedül aludtam. És akkor én mindig megvártam a 10 órát, addig barangoltam, kukáztam, kis üveget szedtem, hogy legyen azért valami estére is egy kis bor, vagy akármi. Amikor én este 10 órakor beágyaztam, én mindig levettem a cipőt, volt hálózsákon, be voltam oda ágyazva, de tudták, hogy ott alszok. Egy hétvégi eset volt egy ilyen, hogy ilyen kavicsok repkednek. És akkor, hát már utána meguntam, csak kipattantam a hálózsákból. Előtte ugye szétverték a telefonfülkét, akkor is kimentem, hogy gyerekek, miért kereszt csinálta, a fiatalok jöttek haza diszkóból. És akkor most ez fennáll a veszély, hogy azért 5-6 fiatal, ugye, azért 18-19 évesek, vagy összevernek, mert még piás állapotban is az ember, ugye, de azért gondolkoztam. Most, hogy szabad beállni, neked volt rá is precedens azóta, hogy összevarban. Az a 13-ban volt az elműtelepen. Az fényes nappal aludtam a fa alatt, és akkor szana szétrugdostak, elvittek 500 forintot. Tehát hajléktalan, hajléktalant. Orcsontörés, agyrázkódás, ilyen mokkám volt, akkor feküdtél be a mérőbe, én meg az Árpád kórházba. Na, tehát a veszélyre visszatérve, itt a hajléktalanok, a hajléktalant is megölik egymást egy pohár borért. Ha arról van szó. Tehát azért kell mindig egy 10-20 fős csapat, mert ott azért tudnak egymásra figyelni. Ott egymás között megvan. Tehát itt az a szabály, hogy egymás területére nem megyünk. Tehát nekem van a Tesco-nál egy területen, mert ugye a hajléktalanok tarhálásból érnek. A tarhálás az annyit jelent, hogy kéregetnek. Uh-huh.
hol pénzt kapnak, hol kaját kapnak. Na most azt összedobja ez a 10 fős csapat, és akkor abból vesznek bort, abból vesznek kaját. Na most, ha a másik csapat betéved a másik hajléktalan területére, ott már verekedés van, veszekedés, sőt van, amelyik késel, tehát van, akik késelnek is. Hány ilyen terület lehet Budapesten? Rengeteg. Hú, rengeteg. Rengeteg, amiről nem is tudnak olyanok is, mert ugye most már, hogy betiltották, hogy a közterületen nem lehet lenni, hát megtalálják a módját, hogy hol vannak ezek a búvó helyek, ahol ugye a rendőrök meg a közterületesek nem cseszegetik őket. Mert hajléktalan én szerintem a mai világban mindig lesz. Meg van is. Tehát én a mai napig visszajárok a csapatomhoz, most már fölborultak, tehát már nincs csapat, mindenki éli a külön kis életét, kettesével járkálnak, vagy épp bementek szállóra. De van olyan közöttünk, aki a mi csapatunkban volt, 18 éve utcán van, és ő nem megy vissza. Tehát nem megy be szállóra, nem megy kórházba, nem megy sehova. Amíg bírja, bírja. Hárman, négyen kihaltak tőlünk, tehát akik a csapatunkban voltak, mert vagy megfagytak, vagy már nem bírták az ital, ugye teljesen legyengítette az immunrendszerünket. És akkor azért közöttünk is volt, mondom, hogy 3-4-en meghaltak télen. Hogy viselték? Mi történt ilyenkor? Hát ilyenkor az az igazság, hogy az italtól nem gondolkodtunk, tehát meghalt szegény, jó, hozzányúltunk megint a borhoz, ugye már arra fog, na most ő meghalt és azért iszunk, tehát nem azért ittunk, hanem mindennapi szinten ittunk. A területekkel kapcsolatban itt egy olyan 10-15 éve rendszeresen lehet olvasni az újságcikkekben az, hogy létezik egy olyan, hogy koldus maffia, vagyis szervezett bűnözők keleti országokból hoznak koldusokat, akiket különböző nagyforgalmú csomópontokra állítanak. Ez egyébként tényleg létezik, vagy ez csak egy legenda? Nem legenda, igen, de ezt úgy csinálják, hogy van egy illető, aki úgy, ahogy ön mondja, most az lehet itt Pestről is összeszedik a hajléktalanokat, és ők ki tudják váltani ezt az újságot. Na most elkezdenek a kocsik között mászkálni, kapnak egy ilyen bilétát, és ők megkeresik a napi 6-7000 forintot, vagy 8000-et. És akkor az illetőnek leadják. Vagy leteszik az aluljáróba például pohárral a kezébe, egy tábla elé hajléktalan vagyok, holott közben adnak neki mondjuk egy szobát, hogy meg tudjon mégis azért tisztálkodni, ne legyen annyira csöves, amennyire csöves, meg adnak neki egy tányér kaját, és a napi bevételt meg viszi. Tehát van, létezik ilyen. És akkor ezt pontosan tudják a többi hajléktalan, hogy persze, akkor azokra a pontokra nem szabad menni. Így van. Vannak ebből, ettől még keményebb dolgok is. Én magam is voltam ilyen szitúban. A utcán voltam, és a Moszkva tér volt valamikor a zsíros, ahol reggelire adnak teját, zsíros kenyeret, minden. Megállt egy fiatal ember, jó szituált minden, azt a figyelme, nem akarsz pénzt keresni, mondom, de szeretnék. Meg is egyeztünk, hol vesz fel az üllői Frari pályánál az aluljáró alatt, megjelent egy Mitsubishi Pajiroval, vittem a cuccomat, elmentünk először a lakásra, megbeszéltük minden napi 7000 forint, ez egy fakitermelő úr volt. És egy idő után kimentünk különböző helyekre, akácfa tarvágás, fenyőfa tarvágás, lakókocsiba laktunk, 2 kilométerre volt a tanya, kannával kellett hordani vizet, hogy mosakodjunk, ilyenek. És némelyik ember, ez mind hajléktalan volt, akit összeszedett. És kint az erdőn, megmondom, a frankót nem szégyellem, még testileg is bántotta őket. És azért naponta egy kiló kenyérrel, lecsókolbásszal azért dolgozni, azért 40-50 köbmétert naponta kiszedtünk. És én ott voltam több mint 6 hónapig, csak már meguntam, akkor laktam a madridi szállón, a hajléktalan szállón, és mondtam, hogy most itt elég volt, besokaltam, mondom, fizessék és el szeretnék menni. Jó, gyere be. Bementem, azt mondja, én írkáltam magamnak, hogy mennyi napot dolgoztam, hogy dolgoztam, azt mondja, azzal a papírral kitörülheted a seggelet, nem is érdekel, itt van 50 000 forint, azt tűnjél el. De itt megjelensz valakivel, vagy rendőröket rám hívod, azt mondja, meghalsz. Szóval a hajléktalanokkal dolgoztatnak annyian, rengetegen. Csak ugye hát a hajléktalan nem mer szembeszállni velük, mert olyan összeköttetésük van, hogyha valaki úgy működik, vagy úgy szól, azt bárhol megtalálják. Nem az, hogy megölik, csak azért lehet, hogy eltérik a kezét, eltérik a lábát, vagy akármit. Szóval vannak kemény dolgok. Én a mai napig tartozik nekem 450 000 forintommal, ami járna. De viszont feketén dolgoztam, nem voltam bejelentve,
És most kihez tudok menni panaszra? Senkihez. Ez egy kemény világ akkor. Nagyon. Ez nagyon. És meg mondom, de van benne jó is. Van. Mi például a jó benne? Tehát mai napig visszaemlékszünk rá, hogy mikor reggel a csapat együtt föl kell, elindulunk tarhálni, megvesszük azt a 2 liter bort, csak most a múltba beszélek, megvettük azt a 2 liter bort magunknak, leültünk, elhülyéskedtünk, akkor volt olyan, aki oda járt hozzánk rendszeresen, egy dolgozó ember, gitározott nekünk, hogy földobjon minket, táncoltunk fényes nappal az utcán, tehát nem érdekelt semmi. És akkor este 10-ig ez ment így, hogy a kéregetés, a borozgatás, és tehát nem tudtunk berúgni, mert mozogtunk, tehát vagy átmentünk egyik helyről a másikra, ha itt csesztettek minket, akkor mentünk az állomásra ki, ott leültünk, elhülyéskedtünk, akkor, hogyha épp valaki elálmosodott, lefeküdt a padra, a másik figyelte, nehogy jöjjenek a közterületesek, hogy megbüntessék, ha jöttek, akkor gyorsan fölkeltettük, kelljél föl, legalább addig tartsd magad, míg elmennek. Visszatértek ugye a munka világába, rendszeres a, napi munka világába. Azóta mi történt? Tehát az első nap óta, mióta itt ide a Feszoféban elkezdtek dolgozni. 2012. október 24-én kezdtünk itt, október 11-től laktunk a Kőrakásparki szálon, onnan jártunk bedolgozni, és hát ugye kint, mint közmunkások ugyanúgy dolgoztunk, és akkor felkértek engemet decemberben, hogy nem-e vállalnám el az irodába az adminisztrációs teendőket a volt főnökünk, és hát mondtam, hogy szívesen. Emberekkel bánni tudni kell, tehát itt hajléktalanokról van szó, akiknek ugyanúgy van önérzetük, mint egy normális embernek. Reggel én ellenőrzöm őket, hogy itt vannak-e, én adom ki nekik a feladatokat, amit én nekem a ágazatvezetőm, vagy éppen az igazgatóm reggel lejelentkezek, ők elmondják, hogy a napi feladatra mit szeretnének, mire kérnek meg, mert mindig csak megkérnek, és akkor én ezt az emberekkel csináltatom, vagy éppen, ha úgy van, én is kimegyek, ellenőrzöm őket, tehát én osztom el, hogy ki melyik területre menjen, tehát avval tisztában kell lenni, a lakótelepet ismerni kell ahhoz, hogy tudjam, hogy hova küldjem az embereket. Tehát ha most itt van fontosabb munka, akkor oda mennek többen. Ha itt van fontosabb munka, akkor emide mennek többen. Vagy például most fűnyírás van. Akkor most a fű után, tehát a fűnyírók után mennek, szedik a füvet. Akkor van ilyen nagyobb takarítások, hogy utcák takarítása, ahol ugye külső Mester utca, ami eléggé egy forgalmas rész, ott összeszedjük a szemetet. Tehát ezek az én feladataim, hogy én a jelenléti aláíratom velük, vezettem a jelenlétivet, szabadságot én adom ki nekik, tehát ha esetleg nem jön be dolgozni, akkor számon kérem, hogy hol voltál, vagy hoz igazolást, vagy igazolatlan nap, tehát azért elengedni se szabad nagyon őket, mert visszaélnek vele. De tudni kell, hogy hol a határ, tehát nekem is tudni kell azt, hogy hogy kell velük beszélni. Tehát tudom azt, hogy most ő ilyen, akkor ő vele így kell. És hála jó Istennek, nagyon jó csapat van, vagy legalábbis én úgy érzem, hogy jó csapat van, csinálják, amit kérek tőlük. Jó, van egy-kettő, aki összeszólalkozik egymásra, ugye hol nincs ilyen. Azt mondja, hogy a mega az ilyen konfliktusokat. Nagyon egyszerűen behívatom őket az irodába, és akkor ott mondom, na akkor most meséljetek, hogy mi is a problémátok egymással. Ez hogy egy munkahely, hogy történt ez. És hogyha már van olyan, hogy nagyon nem akarja abba hagyni a dolgait, akkor annyit mondok neki, hogy nem kötelező itt dolgozni. 600 ember vár még erre a munkára, be lehet menni a Gubacsi útra a központba, és le lehet számolni. És akkor egy kicsit így elgondolkodik magába, és szeretnének dolgozni. Például ma is volt egy ilyen esetem, hogy két fiú összevesztek, kint mondták, hogy majd jó, akkor munka után megvárjuk egymást, és akkor plusz meg minden, és akkor mondtam az egyiknek, jó, akkor most bevárod a másikat, míg az beérkezik, és bejöttök szépen az irodámba. Bejött mind a kettő, becsuktam az ajtót, mondom, akkor most itt előttem mondjátok, mi a probléma. Tehát keményen is föl kell lépni velük szemben, hogy most azért, mert én nő vagyok, azért nehogy azt higgyék, hogy velem mindent meg lehet csinálni, és akkor így egymásra néztek, és akkor mondták, hát mert valaki ezt mondta, valaki mondom, ide figyeljetek, ne hallgassatok másra, csak azt csináljátok, amit én mondok, és akkor nem lesz problémátok. És kezet fogtak egymással, kimentek, és készebben le volt rendezve. A másik adminisztrációs feladat, az pedig a zárás, ugye, hogy hónap végén mindig le kell adni a központ fel a jelenléti éveket, a szabadságokat kiírva le kell adni,
és akkor az alapján kapják ők a fizetésüket. Az itt dolgozók, ha már a fizetésről volt szó, egységes jövedelemmel rendelkeznek? Egységes jövedelemmel rendelkeznek, vannak kivételek, kivételek képeznek a csoportvezetők. Tehát van egy olyan állás, ami csoportvezetőként veszik fel őket. Ugye van bizonyítványuk, van ez az amaz, és akkor ők egy kicsivel több pénzt kapnak. Mire elég ez a jövedelem egy átlag itt dolgozó szempontjából? Milyen körülményeik vannak? Na most, ha valaki okosan csinálja, azt mondom, hogy nem sok ez a pénz, mert ugye 50.600 forint az alapfizetésük, amit kézbe kapnak, tehát ez a nettó bér. Ez a nettó bér. Én azt mondom, hogy aki sátorban van, annak, tehát aki nem akar szállóra bemenni, ugye a sátorban nem kell semmit fizetni. Na most nem azt mondom, hogy meg lehet ebből élni, mert hazudnék, hogyha azt mondanám, de a kis mellékes üvegeit összeszedi minden, tehát hogyha nem issza el, és azért egy beossza meg. Hát nagyon sokat segít nekünk itt a pékség. Van a Pöttyös utcai pékség, aki a másnapról megmaradt pékárút ideadja a hatalmas zsákokba, és mi azt szétosszuk a hajléktalanoknak. Tehát már a reggeliük itt benn megvan általában. Tehát nem azt mondom, hogy a 135 ember van, mind a 135-nek tudunk adni, de most már hála jó Istennek két pékségünk van, aki adja. Bocsánat, a szabadba vágok, hogy ez a, hogy a pékárút itt adják. Szóval az a nehéz, amikor az ember, amikor elkezdi az első hónap, az azért valaki nehéz. Cigarettázik, kávézik, és akkor kiközvetítik, és ugye akkor nem tud elmenni kártizni, ami napi pénz ugye a 2980 forint. Sikkeznek magyarul, szóval nehéz. Szóval addig nehéz az első hónap, mi bennem kapja a következő fizetést. Addig azért ez a pékárú nem sok, de azért csak kisegíti addig, hogy valamit tudjon enni, mert némelyik ember ide bejön, nincs mit ennie se az első hónapban. Szóval a pénz, amit mondott a párom is, hogy nem sok a pénz, de azért, szóval... Tehát mi például hárman dolgozunk itt, egy család vagyunk, ugye? Itt a József Attila lakótelepen bérlünk egy lakást, 45 plusz rezsijér, de hát ugye mi hárman keresünk. Tehát én, a párom, a nagylány, ő is itt van most már a Feszofénál, ő is hajléktalan volt, tehát ugyanúgy utcán. Tavaly novemberben hoztam haza, belépett ide a céghez, és azóta is itt van. Ha most elképzelik, hogy 10 év múlva mi ülünk és találkozunk valahol, akkor így mi az elképzelésük, hogy fog alakulni addigra az életük? Hát törekszünk egy önkormányzati bérlakásra, a gyerekek itthon legyenek, tehát az én 4 kicsim, mert ugye nekem 8 éves a legkisebb, a kicsik között 13 éves a legidősebb. Ha nem is lesz önkormányzati lakásunk, akkor szeretnénk mindenféleképpen egy nagyobb lakásba elmenni, mert ugye most egy garzonba lakunk, magyarul mondva, idézője garzonba. Hát, jól érezzük itt is magunkat, csak azért jobb volna a gyerekekkel egy nagyobb, ugye? Tehát jobban elférnénk. És én szerintem mi maradunk, innen megyünk a cégtől, hogyha beválunk nyugdíjba, mert most őszinte vagyok, szeretünk itt lenni. Szeretjük ezeket az embereket, tehát a mindennapjaikat látjuk mi is, tehát én beleélem magam abban, amikor idejön egy hajléktalan, és akkor ugyanazt látom, ami én voltam régen. És akkor én elmondom nekik, hogy figyeljetek ide, nehogy azt higgyétek, hogy mindig én főnök voltam, én ugyanolyan hajléktalan voltam, mint ti vagytok, megváltoztam, ugyanolyan ember vagyok, mint ti, és mondom, meg lehet változni, ha akartok. És akkor úgy látom rajtuk, hogy megnyugszanak. Azt kell, hogy mondjam, hogy ha ez a cég most nem lett volna, akkor mi ugyanott tartanánk, ahol tartottunk. Tehát azért minket ez a Feszofe kihúzott a kakiból, magyarul megmondva. Szóval az, hogy amikor mi utcáról bekerültünk ide erre a munkára, mert tényleg, ahogy mondta is a párom, hogy a Feszofe Kft. Húzott minket a magyarul a kakiból ki, hát az csak azért ahhoz sok minden kellett, egy akaraterő is kellett ahhoz, hogy mi ezt elérjük. Az, hogy segítséget kaptunk, csak némelyik ember szóval el van tévedve, mert azért nem felejtjük el, hogy honnan jöttünk. Mert én emlékszem, amikor a párom bekerült az irodába, ő sose fogom elfelejteni, azt mondja nekem, hogy jaj, apa, te meg kint meg fogol fagyni. Neki, hogy nem akartam bejönni az irodába, mondom, hogy nem fagy, legalább te melegben leszel. Ő 7 év után fölvette most a lányaival a kapcsolatot, már azok is voltak itt fönn nálunk. És hát a családot összehozni, és hát 10 év, tehát sok idő, addig nyerhetünk a lottón is.